Kártalanítást kapnak a Questor ügyfelek, az országgyűlés döntését Rogán Antal megnyugtató megoldásnak nevezte. Nem így az ellenzéki pártok, ők azt mondják, közpénzből fizettetik meg az államigazgatás hibáit. Vagyis tulajdonképpen az egész ország Questor károsult. Közben a világgazdaság rámutatott, nem csak így éri kár az adófizetőket, azzal, hogy az állam bankokat vásárolt, be kell szállnia a károsultak érdekében létrehozott alapba is. És ez megint több milliárd adóforintot jelent. Magyar Nemzeti Bank az megerőlegezze. Megnyugtató megoldás született a Questor károsultak teljes kártalanítására, mondta Rogán Antal. A Fidesz frakció vezetője a törvényjavaslat elfogadása után azt mondta, azért nem tudtak megállapodni a részletekről a bankszövetséggel, mert a javaslatokat nem tartották jónak. Ha tettek volna le jobb javaslatot az asztalra, akkor azt gondolom arról tudtunk volna érdemben tárgyalásokat folytatni. A Fidesz országgyűlési képviselőcsoportjának az volt a szempontja, hogy ahogy a Budakes és más broker botrányok károsultjait, a Questor károsultjait is mielőbb kártalanítani tudjuk, hogy az emberek mielőbb a pénzükhöz jussanak. Azt gondolom, hogy erre a mi megoldásunk volt a kielégítő. A bankszövetség szerint már a kiinduló pontok is eltértek a tárgyaláson. A főtitkár azt közölte, nem tartoznak felelősséggel a csaló brókerek miatt, a bankrendszer pedig már egyébként is túlterhelt. Múlt pénteken Orbán Viktor is azt mondta, hogy plusz terhet csak egyeztetés után lehet a bankokra tenni. A kormánynak van egy megállapodása az EBRD-val és a bankszövetséggel. Mi szerint semmilyen a pénzügyi rendszer terhelő újabb adót vagy hozzájárulási kötelezettséget nem vetünk ki velük való konzultáció nélkül. Az MSZP szerint a most elfogadott törvénnyel végső soron az adófizetőknek kell állniuk a kártérítést, a bankok csak megelőlegezik az összeget. Viszont, hogyha nem jön be elegendő pénz a Questor felszámolása során, illetve az elkövetők vagyonából nem jön be annyi, ami fedezné a kárt, akkor ezt majd a bankok leírhatják az adójukból. Ez azt jelenti, hogy ez az összeg nem folyik be a költségvetésbe, ezért újabb terhek jelenhet. Meg akár új adók, amik Questor adóként is megfogalmazható. A DK csak azért szavazta meg a törvényt, hogy a károsultak mielőbb pénzükhöz jussanak. A párt alelnöke szerint visszafelé sülhet el, hogy az állam bankokat vásárolt. Akkor ezen keresztül nekik is helyet kell állni ebben az alapban, ez kétségtelen tény. Azonban ez ezteket a bankokat megrodjanthatja. És ez is egy káros következménye lesz ennek. Nagyon súlyos következményekkel kell még számolni a magyar gazdaságban ezzel a brokerbotránnyal összefüggésben. A Jobbik szerint, ha igazak a számítások, akkor az állami bankokon keresztül az állampolgárok fizetnek a károsultaknak. Mi pénzünkből, az adófizetők pénzéből, az adófizetők forintjaiból kell kifizetni ezt az államnak. Ezért mondja azt a Jobbik már régóta, hogy bizony a bírósági gyakorlatban gyakrabban kellene alkalmazni a részleges vagy teljes vagyonelkobzás intézményét. Szabó Tímia szerint a mostani törvény nem megoldás. Puha gerincű kormány, szerecsen mosdatása és egy szemfényvesztés. Ez a fideszes brókerbotrány, amire nem hajlandók olyan figyelmet fordítani, mert valóban az elkövetőket vonja felelősségre. A képviselő szerint az MNB nyereségéből azonnal kártalaníthatnák az ügyfeleket.